alakul ez. Nem is kell összesöpörni itt már semmit sem. Ő elviszi a szél. Viszi a szél, nem a szívendalát, hanem a szeregnek a haját. Múltkor mondtam benne, ingyen tudna valaki úgy megnyitni, az eset megnyitad. Hát megnyílok és a nyilványi szóljál, amikor kell. Nem utána nem megyek ki az utcára. Hát az is megy. Csak így várni kell, hogy kimész. Még a mai nap sincs megkenve a tolpan, aki már valami vízbe lett téve, aztán rozsdás a tolpan. Tehát ott van a rozsdammarom már benne. Hát ott van, amikor ott voltam, akkor úgy volt, hogy elviszem, aztán mégsem hogy beletegyem a tolpát neki. Olyan szép csendben megy ez a gép, hogy csuda, tehát rozsdás a tolpan. Megfogta az így. Annak én is olyan leszek faszot. Hát nem megy a ruháról, hát nekem kevés van. Még ha belemegy az ember a kezével a ruhába, hogy levágja, akkor még jobban belemegyek. Már készületben élnek. Akkor már nincs semmi gond. Nincs semmi gond. Nem volt szerencsére hallani van. Akkor nyugodtan vágni a másikat is. Na. Öreg az országút, Feri bácsi. Egyenesen bényű, nem is öregsz. Öreg az országút, azon sokan járnak. Jaj. Na bazd meg! Na most megy a füle. Most jön a füle. Rendesen ám, mert nehogy már itt valami probléma legyen. Véletlen leáll, meglássa azt a mit szól. Hát az. Rögtön ott hagy a fenéjét. Így is mondta, hogy de minden. Én is ott hagy végső soron, de hát akkor még nagyobb a reményem, hogyha legalább olyan már rendben. Más nem áll, Feri bácsi, nehogy már csak olyan álljon. Másnak is kellene állni gyakorlatilag, de hát legalább olyan. Hát, Marcsikával Sanyi bácsi, téged az Isten is fodrásznak teremtett. Így van. Ugye? Jól mondom? Igen. Mit akarsz, nézd meg már hát? Megyek szépen. Mondtam a Diának, hogy mondom, a Sanyiba vágja a Ferit. Nem mindegy, hogy hogyan vágja. Az mondja, úristen! Mondom a haját. Az mondja, úristen! Bementem én pénteken Hello, Pater. a Bárdoshoz, Köszönjél ám, hogyha rád köszönünk, van. Ne ám, ne köszönjél vissza. aztán El vagy? akkor mondja, hogy Jó vagy? nem jár be. Na, az a lényeg. Az a lényeg. Te marad neki azért, hogy... Hajvágás nem igényes, mert van ám, itt van a fodrász üzlet. Jó, neked nem kell, akkor tényleg. Itt van, hát. Hát, csipókfűző is elmenne. Igen, láttam benneket. Hát már nem voltál itt. Tegnap is itt voltunk. Elég elszoktam. Tegnap is itt voltunk, igaz, Sanyi bácsi? Na, Sanyi bácsi megmondja. Akkor megmelegszik. Megmelegszik, drágám. Mondtam, hogy a forrássort szereted. A Dia még gondolkodott is rajta, hogy még föl fog megy, vagy tessék vajon. Hát az aztán bizony lesz a javából. Mester alkot. Várjál, milyen szólom meg, hogy engem is írjon meg. Szerinted mi marad az én aljamból? Hát, ugye, olyan, mint a Sanyi bácsi tud vágni, azt biztos neked is meg kell. Hát hagyd nem előle azért. Hagyjál.
nem úgy. nehogy már kopos legyen. Hát az az. Figyelj, nem úgy van. Azt a keresztet minek vágtad be oda a középre? Már muszáj volt, ez keresztes lovag lesz. Majd naptól kezdve kinevezzük. Ja, Szentföldi keresztes lovag. Most Feri, már te nem látod, hogy mi mit látunk. pedig már nem azért mondom, elkészül, csodálkozni fog. Tessék? Te nem látod, hogy mi mit látunk. Ugye az gyerekünk. Hajad már nem sok van, mert már elvitte a szélétől az összeset, ugye még Hát csak is fogja vinni. összeset tudjuk szedni. Na Mester, most szedbe még vele. Várjál. Hát nem sok maradt. Hát nem is kell. Hát nem is. Hát az a 3 cél, hogy hónapot kibírjon be. legalább. Igen, mint a kepe. Ebben a korban kevés embernek A van. drótkepehez képest kutya fasza. Már mondtam neki. Ugye? Figyelj, ebben a korban kevés embernek versenyünk. És mi adunk az egész családnak ilyenből, minden gyerek. Hát persze, valaki ebben a korban már kopaszodik régen. Hány mindig? Ahogy, ne kopaszodik. Én már találjuk, hogy családnak kopaszodik. Hát mi van már? Gyere ide! Ja, szél! Ilyenről nem maradjál el, gyere! Mondjuk a mobilekon az is. Hát azért nem értek a mondtam neki. Életkorban kemény. Lehet, hogy ilyetlen az olló, nem? Nem élet, Nem nem életen ez. éleset megcsinálja. Éles ez. Ahogy a börtönön emelek ki a köszönés. Egyébként új olló, a vadonok új olló. Na, Na, így meghagynám. hát egy tiszta pánkos lenne. Így pankos lenne, uram. Mondtam neki, hogy élezze meg egy kicsit, már úgy korábban kanasztudót csináljak meg ezeket. Ő is Na, Feri, megnézte, most már jó lesz, mert már látom a helyeket. aztán mondja, hogy Alakul ez. megélezi, azt akkor Alakul ez. Hogy alakul, hát koronga megpucolta. Azt mondta, most már leálltál a újságot vágni, és annyira jó. Azt, hogy egy kicsit fehér, hát viszont még nem fáj. Hát így van. Ezt a hozzászólást, mert fújja a haját. Mindenkinek jó vagyok. Jó hello, szia! napot! Szávol. Azért nem nyilatkozok meg, mert elég szalvő van. Csabi vett egy jó kis nyílógépet. De most vigyázz, mert annyira belejön a Sanyi, érted, hogy téged is megnyír. Utána jön a Pisti, meg utána én. Sor van mindenki. Jaj, Igen, jaj. jó. Sorba állunk itt Szerdán persze. a lóvét. És azt mondta, érted, hogy egy fütyinket nem kér, hanem ő fizet. Azért, hogy megírhasson bennünket. Én mondtam, hogy már nem sok haja van, érted? Nehéz a megnyilvózít, mert ez azt nem fölteszed az Hát internetre. figyukám, egy hajvágásért lehet egy ilyen ollót venni a boltban. Hát azért, hát tök megéri, most jó jártál. Már harmadszor vágom el. Így van, akivel fizettel hajvágással egy úgy. Ja, először megjelent az ollót, akkor meg is itt dehogy nem, hát az volt legjobb üzlet, itt voltunk 3x3. Oda aztán, hogy elment. Oda a szárat, meg itt. Hát az a lényeg. Hát 2 hónapokként konzult a Tibi egyet, akkor 200-ra emelt. Mindenki jól jár, nem? 1280 volt az olló, 1300 nyílt a Tibi. Na, felkor.
lehet kapni azért. Annyival, Figyelj már, hogy hallgatod. Mondom, hogy mi van szívülem a te. annyival még el is adják, igazam. Na, jó.